Sok szeretettel köszöntök mindenkit Münchenből. A csoport elsőségét játszottunk Németországban. Szerintem az EB előtt senki nem gondolta volna ezt. Németország és Magyarország tehát a német pályaválasztással. Este 9-kor az EB záró fordulójában, a csoportkör utolsó meccsein, ugye zsinórban a francia-portugállal így egy időben játszunk, ugye Budapesten francia-portugál rangadót rendeznek. Ezzel a két meccsel zárulnak a csoportkör küzdelme, és most már a következő meccsek majd a nyolcaddöntők lesznek, ahol majd mi is játszunk. És bizony, hogyha mondjuk csoport elsők lennénk, még akkor is jöhetnének a belgák vagy az olaszok, csoport másodiké meg akár a spanyolok, és úgyhogy nyerjük meg a csoportot, aztán lesz valami. Úgyhogy Németország a következő ellenfél. Mindkét csapat 6 pontos, úgyhogy kiejtettük a franciákat és a portugálokat. Gulácsi kezd a magyar csapatban, annyi változás, hogy Lang barát helyett bekerült, úgyhogy Korhut, Orbán, Lang, Bese lesznek majd a védők. Nagy Ádám és Pátkai maradtak a középpályán. Varga Roland került még be a kezdőbe, Sallai helyett Szoboszlai és Dzsuzsák, valamint Szalai változaton elő, illetve Eppel is bekerült a magyar válogatott keretébe, kispadjára úgymond. Úgyhogy ő is ott lesz. Ugye a németek a franciákat 2-1-re verték hátrányból fordítva Werner duplájával, majd Gnabry góljával 1-0-ra verték a portugál csapatot, mi pont fordítva, mi a portugálokat vertük ugye 2-1-re, Dzsuzsák és Nagy Ádám góljaival, oda ugye nálunk Ronaldo válaszolt, nálunk Griezmann rúgott a franciáktól gólt, illetve Szalai büntetőivel vertük 1-0-ra franciákat. Itt a németek kezdője Manuel Neuer véd, Schulz, Ginter, Tach és Klostermann alkotják majd a védősort, Kroos és Kimmich a védekező középpályások pozíciójában. Előttük játszik majd Ilkay Gündogan, Julian Brandt és Leon Goretzka. Úgyhogy így kezdenek a németek. Itt Münchenben az Allianz Arénában, a Bayern München stadionjában játszhatunk most EB meccset, be se kapja a labdát. Továbbítóként játszhatunk a csoport elsőségét, tehát azt hiszem senki nem gondolt volna erre az EB előtt. És hát ugye arra sem, hogy ebből a csoportból csak ketten jutnak tovább, biztos kieső a címvédő Portugália és a világbajnok Franciaország, tényleg elképesztő, amit van. Szóval a Konfederációs Kupa címvédő németek viszont ugye továbbítottak, hát reméljük nem ők lesznek a csoport elsők, bár tényleg csoport másodikként igen nehéz ellenfeleket kaphatunk, de akár Izland vagy Norvégia is szóba jöhet, úgyhogy nehéz eldönteni, hogy most melyik lenne a jobb. Mindenesetre használjuk ki, hogy még játszhatunk, még itt vagyunk. És majd lesz ugye még egy meccsünk, most egy jó meccset kell vívni Németországgal, itt az utolsó fordulóban Bese vágja ki, Dzsuzsák is, már hozhatjuk is a labdát, Schulz mellett hozza egy Dzsuzsák Balázs, legutóbb mikor találkoztunk Gelsenkirchenben, pont a 16-os NBA felkészülési meccs, ugye 2-0-ra nyertek a németek, akkor Lang öngolt lőtt, aki most bekerült ugye a kezdőbe, Dzsuzsák lőheti rá a labdát, és Neuer! Megvolt az első helyzet a 12. percben, Dzsuzsák hasonló, mint a portugálok ellen ugye, az első fordulóban Lang felé jön a beadás, a kipattanó még ott van, Bese, merre veszi Bese, esik egyet Klostermann, sajnos nem ítél Vlacheslav Bondarchuk játékvezető szabadrugást, ugye ukrán játékvezető van a mai német-magyar meccsen, ki még hozhatja, kapja ott már Toni Kroos, egykoron ő is játszott ugye itt hazai pályán a Bayern Münchenben, Kroos, ugye most Kimmichnek jelenleg is ez a hazai pálya duplán, mind a német válogatottban, mint ugye a Bayernben, de hát ugye ez a két csapat rendezi az F csoport meccseit, ugye Budapest és München. Ajaj, ott az első lövés is Gulácsinak kell óriásit védenie, Brandt tűzte rá, 20. perc, meg volt az első német helyzet is, Brandt lőtte rá, de Gulácsi a helyén volt, úgyhogy marad szerencsére a 0-0, ez most nagyon nagy német helyzet volt. Kimmich, kis szöglet Gnabryval, Gnabry adja be, és gyönyörűen hozzuk el Dzsuzsák és Varga együttel szerelésével. Most már indulhat a magyar válogatott. Dzsuzsák, Szalai, Dzsuzsák, az szép, és Dzsuzsák ebből jöhet. Schulz nagyon üldözi Dzsuzsákot, Dzsuzsák. Sajnos Schulz lefutotta Brandt. Tá, Kroos. 3-1-es a gólkülönbségünk, ugye 3 rugott, 1 kapott gól, plusz 2. Ugyanezen a németeknél is, úgyhogy teljesen kiegyenlített így a csoport. De nekünk kevesebb sárgánk van, ezért a magyar válogatott csoport elsőként várhatta ezt a meccset. Tehát egy 0-0,
az nálunk már egy csoport elsőséghez elég lehet. Kroos, Schulz, ugye ugye Németországban pont egy magyar kapus volt a Bundesliga legjobbja, ugye Gulácsi Péter, aki most a németek ellen játszhat, úgyhogy van pár csapattárs itt a Lipcsében egyébként a német csapatban. Gondoljunk csak Timo Wernerre. Goretzka. Gündogan. Most Werner nincsen a kezdőben. Pihenteti a nyolcad döntőre Joachim Löw. Csúcsák, hozott pár jó pár meglepetést az EB, majd este az Uta Wembley-ben című műsorban kicsit elemzünk, hiszen holnap sorsa. Szoboszlai lép ki közben, ott a gól helyzet, leadja, Varga kapufa! Ajj, de kár érte. Egy lehet oldalállót lőtt Varga, nagyon kijátszottuk, de ezt be kellett volna rúgnia Varga Rolandnak. Neuer, Nagy Ádám. Annyiban kicsit hátrányban vagyunk, hogy azért mégiscsak Németország játszhatja ezt a meccset otthon, Münchenben. Ugye mivel jobb helyen végzett a selejtező sorozatban, mint mi, ezért ők játszhatják itt Németországban ezt a meccset. Gnabry. Be is tudja adni, sajnos gól. Brandt. Megszerzi a vezetést Németország. Itt egy nagyon jó labdát kapott Gnabry. Be is tudta adni, Julian Brandt pedig érkezetébe fejeli a német vezető gólt. Vezet Németország sajnos 1-0-ra. Brandt fejesével. Indul a Németországnak, és ezzel csoport második helyére csúszik vissza a magyar válogatott. A Dortmund játékosa tehát vezetést szerez. Szoboszlai, hát ezért kár azért a Varga helyzetét. Ugye Brandnak volt még egy lövés, amit Gulácsi védett, de azon kívül semmi német helyzet nem volt. Ezért nekünk is megvoltak a lehetőségek, hát élni kell vele. Megvan a második kapott gólunk az Európa-bajnokságon. Klosterman. Hát most ezzel a legkevesebb bajunk a csoport elsőként, vagy csoport másodikként jutunk tovább. Azért ilyenkor erre is kicsit gondolni kell. Varga! Na de itt is lehet rögtön az egyenlítés. Varga! Varga! Szép csel vissza! Varga vissza! Ott a gólhelyzet! És gól! Szoboszlai! Kiegyenlít a magyar válogatott. A hosszabbításban Szoboszlai Dominik. A második gólja a magyar válogatottban felnőtt színekben. Szlovákia után Németországnak is gólt lő. 1-1! Szoboszlai kiegyenlít. Itt Varga vissza tudta tenni, Szoboszlai befordul, és ott az egyenlítő gól. 1-1 Németország ellen. Nagyon jó. Most már mindjárt más azért az ember kedve. 1-1-jel mehetünk a szünetre, hiába vezetett Brandt góljával a német válogatott, a hajrába jött Szoboszlai, és megszerezte a negyedik gólunkat az EB-n. A negyedik magyar gólszerző egyébként. Három, kettő volt a szünetben a lövés arány nekünk, úgyhogy lefociztuk úgymond kicsit a németeket, bár ez játékban nem teljesen igaz, nagyjából kiegyenlített, és úgy gondolom megérdemelt a döntetlen. De hát a döntetlen még nekünk jó ráadásul, ugye? Igaz, azért az is kell, hogy azért ne rugdaljuk föl állandóan a németeket, mert ugye, mondom, a sárgalapok döntenek ugye itt, ez a valóságban is így volt ugye a VB-n a japán és a szenegáli eset bizonyítja. És hát itt is sokban döntött, például most azért, hogy mi vagyunk a csoport elsők, mivel nálunk csak be se kapott sárgát, a németektől pedig ketten is már besárgultak az EB folyamán. Úgyhogy ha mondjuk kapnánk egy sárgát, az is kiegyenlítődne. Ha mondjuk kettőt és a németek nem, akkor meg a németek lennének a csoport első, közben maradna az 1-1, és akkor tényleg ilyen abszurd dolgokon változhatnak a dolgok. Hummels, Schulz csere a németeknél. Jó, sikerül felfejelni a labdát, és még Szoboszlai hozhatja, és ez tökéletes nekünk. Na gyerünk Dominik, meg kell lódulni vele, de nem így. Hoppá, Spori! Sporikám azért Bondárcsuk jól van, visszafújta. Németország jöhet szabadrugással. Hát nem éppen így gondoltam ezt, hogy legyen szabadrugás, de Szoboszlai esett, és ezek szerint ő volt szabálytalan. De igazából mi fordulhatunk ebből, úgyhogy igazából ezt el lehet felejteni, ezt az esetet. Szalai, most már ne törődjünk ezzel, menjünk szépen előre. Dzsuzsák! Ágy, te kár érte, Varga indult, majdnem üresen Klosterman pont beletette a lábát, és átvette. Goretzka, Brandt. Kroos. Kiteszi oldalra, Kroos kapja vissza. Mats Hummels. Besét hagyta ott Hummels. Gabri! Gulácsi. Pont középre ment a fejes, de Gulácsi még eladja. Bondárcsuk majdnem játékba avatkozott, Hummels. 3-3 már a lövések aránya, ez is kiegyenlítődött.
Gyugyáknak volt egy lövés, amit Neuer védett, aztán Brandtnak egy, amit Gudácsi védett, volt Szoboszlainak és Gnabrynak egy gólja, most itt ez a csúsztatás, meg Varga kapufája, és Varga lódul meg közben, itt a gólhelyzet, Varga átadja, de ujjjjjjjj, Gyugyák még beéri, Gyugyák vissza, Gyugyák még, és lesz elé jött Kroos, de kár érte. Varga nagyon elcélozta ezt a beadást, eltúlozta Varga, odafejel is Szalaihoz. Szalaitól egyet, Szalai még, Szalai, még egyet, Szalai, na, lövés, Neuer kivédi, kipattanó szöglet. Cserélnek a németek, Joachim Löw, Marco Reus küldi be. Van pedig kettő változtatás, Szalai helyre jön Hollander, aki ugye Bulgáriában rúgott egy győztes gólt, 98. percben Gündogan ment le. Ott a helyzet közben Orbán fejjel, Neuer üti ki, még mindig ott van, Orbán még, ezt meg kirúgják a gólvonalra, hát ez hihetetlen. Szalai pedig Vargát váltotta, Varga Rolandnak ennyi jutott. Nem játszott a legjobban, de nagyon rosszul sem. Züle fog beállni, ha jól látom a német csapatba. Klostermant váltott a Züle. Nagy Ádám, Hollander, leszerelik, így még jó, nagy, tol egyet, nagy lő, Nagy Ádám, ajj, mellé. Nagyon érik a magyar győztes gól. Hát, hogyha még a németeket is megverjük, és mind a három csapatot 9 ponttal kipipáljuk, és mi leszünk a 6 csoport győztes közül az egyetlen, amely mind a három meccsét megnyeri, és 9 pontosak leszünk egyedüliként, hibátlanul, hát ez hatalmas elismerés, tehát a csoportkört úgymond meg is nyernénk, tehát a 32 csapat közül a magyar válogatott lenne a legjobb. Magyarul félig EB-t nyertünk, jó, nyilván ez nem igaz nagyon, de tényleg azért nagy dicsőség lenne. De még így is, holt versenyben a legtöbb szerzett ponttal állhatunk, hogyha ez legalább így marad, vagy hogyha még nőnek kettővel a pontjaink számai. Sallai teszi ki oldalra, Korhut jön, Korhut, jó csel, Korhut, na, Korhut még, lekész, hát Korhut azt el is lőhette volna, Sallai elővágják ki, nagyon beállnak a németek védekezni, és az a baj, jól védekeznek. Szoboszlai, az egyenlítő gólunk szerzője ment le, jött helyre Kovács. Na, Lang, áj, kirúgják, és Langnak majdnem visszaadták a németek. Kovács, megnyeri a fejpárbaj, de hát nem mentünk vele sokra. Brandt. Kovács támadna le. Hát az eddigi három meccs közül én azt érzem, hogy ezt néztük volna el még a legtovább, kár, hogy mindjárt vége. És itt a helyzet, Kovács közben, Hollander középen, Kovács, tá! Ajjaj. Hát igen, azért rossz itt már kicsit a nyolcad döntőre megnézi azokat, akik ugye nem játszottak nagyon Franciaország és Portugália ellen, és a cseréjék is erre vonatkoznak, a kezdő is pár helyen. De egy német kirúgás lesz, Züle. Úgy néz ki, Sallaira rúgta rá, és kiment, Neuer rúgja ki. Hát így utólag azt mondom, így a meccs második félidejét eltekintve, Németország nem érdemelt pontot, de hát jó, lehet kicsit elfogult vagyok. A lényeg, hogy mivel nem kapott sárgát egyik csapat sem, ezért most a sárgalapos szabály nekünk kedvez, a magyar válogatott megnyeri a csoportját, de ezt még ne kiabáljam el, a Suzuki fiúk, Reus, Orbán, így kell. Sajnos még ott van, Marco Reus, Gnabry, jó, Lang, fú, na jókor fújta le Bondárcsuk, visszaadta Lang Reusnak, de itt a vége. A magyar válogatott nem tudta megnyerni a németországi meccsét, de csoport elsőként fejezi be az F csoportot. Magyarország-Németország 1-1, Szoboszlai pontot mentett, meg is nyerhettük volna ezt a meccset. A lényeg, hogy csoport elsők vagyunk, így várhatjuk a sorsolást, a németek második helyen végeztek. A francia-portugál meccset vissza lehet nézni egyébként, hiszen az is velünk egy időben zajlott, és utána jön az út a Wembleyben, majd holnap a sorsolás.